Suzuki Samurai 1984 1.3 CU benzin, 4 sebesség, kapcsolató összkerékhajtás. Mi a fasz? Amúgy? A szivató. Szivató. A jelen pillanatban óra szerint 52.660 km van. De az óra nem működik. És igazából a műszerezés az ezzel ki is hullott. Üzemórás, igen. Egy üzemórás gépjármű lett belőle, ami mutatja, hogy ha nincs töltés, meg ha nincs olaj. De mindig van olaj. Ahogy sosincsen. Vagy sosincsen, mert Ahogy víz sincsen. Ahogy víz sincsen, mert avatott szemek látják, hogy lyukos a hűtő. De azt most nem mutatjuk meg. Fék az nincs. Fék az nincsen, mert az autó tudja, hogy neki mennie kell és nem megállni. Ebből kifolyólag minek rá fék. És az ajtó az közel 180 fokba kinyílik. Igen, mivel egy picit elszakadtak a tartózsanérok, vagy hát ezek a kis szíjak, amik a helyén tartják az ajtót. De ez kellemes. Ezért nagyon könnyű beszállni. De legalább még könnyebb kiszállni. Azért jó egyébként ez az autó, mert ez 3 kerékkel is elmegy, mert amikor nem csavarozzák vissza rendesen a kerékanyákat és elhagyják a bal hátsó kereket, akkor is kijön a hóból télen. 2 kerékkel. 3. Ugyanis a váltó az rossz. Ja igen, de akkor még jó volt, mikor elhagyták a bal hátsó kereket. Ja, az igen. Az időközben romlott el. Ez teljesítmény. Tehát 2 év alatt ez az autó így néz ki, pedig nem így nézett ki. De legalább van benne kampó, hogy lehet verni a darazsakat, akik befészkeltek. Sok. Még élnek! Ki van kárpítozva a teteje. Igen. Nem zörög. Itt már nincs. Itt sincs. Itt sincs. Igényes, flexi felcsavarozva hátra. Ami ki van törve. Ami ki van törve egyrészt, másrészt nincs. Azért jobban kilással. Igen. Egyébként nagyon jó, mert igazából mozog az mi ez? Ablak emelővel is, meg kézzel is, tehát igazából bárhogyan lehet használni. A lyukak, tehát elég sok a lyuk. Hogyha itt van ez a pálcám, és itt ki tudok nyúlni itt. Nem tudom a kamera mennyire látja, szerintem semennyire, de itt ki tudok nyúlni csukott ajtónál. Itt kidugom a pálcát a padlón, és ez kijön alul a keréknél. És ezt meg tudom csinálni itt a kéziféknél is. Ugyanúgy. És itt a földet tudom vele matatni. De ezt tudod miért jó? Hát kifolyik Hogyha a víz. Egyrészt, másrészt, sáros lesz a kerekkel és kimennél a közútra, hogy szabályos legyen, le tudod kaparni belülről a sarat. Igazából ez az autó 2 éve lehet nálatok. Ha jól emlékszem. Azóta került ilyen állapotban. Hibátlan állapotban. De miért? Tehát ennek az autónak küldetése van, és ezt ő is tudja. Ezért működik napról napra még mindig. Víz nélkül és olaj nélkül. Bár most tettünk bele vizet. Már most tettünk bele vizet, igen. Nem muszáj, akkor ne süljön, de annyira. Viszont legalább található benne kormány, aminek akkora holtjátéka van, hogy egy MTT traktor is megrigyelné. Zárt pályán. Zárt pályán közlekedik. Igen, zárt magánterületen. Igen. És most elütünk egy traktort. Nem, először lefulladunk. Start-stop rendszer. Majd. Nincs fék, de azért nyomó. A szokás hatalma. Elütjük az operatőrünket. Pörkölt elmegyünk, szervó! És már 2-esbe csapatjuk. Háné!
Dadog. Legyen benne benzin. Inkább 2-es. Jó ez. Ennyi a holtjáték, mutatom. Tök egyenesen megyünk. És tényleg. Azt tudjuk még elmondani róla, hogy hihetetlen jó bírja a terepet, bárhol elmegy. Viszont mellékhatásként a kerekek úgy kotyognak a tengelyen. Dáni, nem kellett, mutasd be. Hogy öröm hallgatni. Használatából adódóan vannak kisebb harci sérülései, mint például, hogy a laprugók így hetente cserések. Ez nem az autó hibája, hanem a használatból adódó probléma. Illetve ezen kívül nem nagyon működnek rajta dolgok. De aztán megjavulnak. De aztán megjavulnak, mert az autónak kültése van. És ő ezt tudja. Hol nem volt értek szamuráj, igazi mesemondó nagy király. Nagy az, aki kicsi, az kicsi. Hiszi, aki elhiszi. Egy mágusról estem, festem a testem, nyerő az erő, igaz és felemelő. Agyam alatt az alapizmom, ha dagad, abból fakad minden baj, ha eltere lapad. Apropó, én nem vagyok napropó, tele a markom. Tartom a kardom, ha jó, ha nem, ha muszáj. Hívjatok úgy, szomorú szamuráj. Imádlak,